Sziasztok srácok! Éppen a nagy motorozós, videózós sessionömnek a talán már a vége fele járok, inkább úgy mondanám. Most már lassan kéne menni hazafele. És elérkezett az idő a 6 éve Hollywood Honda videónak. 2015. augusztus 22-én tettem fel az első motovlogot erre a csatornára, ami már természetesen azóta nem elérhető. Illetve 2015. május 27-én csináltam az első motovlogot, amikor motoroztam, kameráztam, beszéltem. Nem erre a csatornára, még a másikra. Aztán akkor költöztem át, hogy csinálok ennek egy önálló projektet. És rengeteg minden történt 6 év alatt. Az elmúlt egy év, ugye tavaly nem is tudom, hogy volt-e ilyen 5 éves a csatorna. Őszintén szóval fogalmam sincs. Szerintem nem egyébként. Az elmúlt egy év az hát nem volt túl izgalmas, ugye azt tudjuk. Majdnem egy évet kihagytam a motovlogokban. Dolgozok, magánélet, játszok, másik csatorna, kevés időm van sajnos erre, de úgy döntöttem a egy-két hete, hogy én azt mindenképpen szeretném folytatni, és jó ezt csinálni. És én most veszem fel a negyedik videót zsinórban. Most jöttem el motovlogolni 8 hónapja először, és tök jól érzem magam. Szeretem ezt csinálni, rohadjak meg. És rengeteg minden történt az évek során. Múltkor csak az Instámat átpörgettem. Nyaralás során ott mutogattam a képeket, hogy mik voltak. És olyan jó volt nézni 17-ben például, amikor Honda Magyarországnak, Suzuki Magyarország, Benelli, Kawasaki, ugye Ivanics, hogy nekik teszteltem motort. Ott volt a Z300, az 500-as Rebel, az Inazuma 250F, a kis 25-ös Benelli, az 500-as Benelli, a Tura motor. Hogy ott voltam egy olyan szinten, hogy ilyeneket meg tudtam csinálni, el tudtam érni, hogy odaadjanak egy ilyen no-name embernek motort egy hétre tesztelni. Akkor egy csomó céggel voltak ugye közös videóim, de a legnagyobb a Shox. 2 éven keresztül ugye ez folyamat ment velük. Volt még magyar cég, az MT-t, akiktől kaptam a bukót. Számtalan külföldi cég, tehát olyan érdekes ez a dolog, de ott vannak az ilyen, bocsánat a kifejezésért, inkább nem is mondom így, Instán a lányok, akiknek van mondjuk egy 10-15-20 ezer követőjük, és reklámoznak sminket, meg fogfehérítőt, amit egyébként betiltottak, meg mit tudom én, ez annak a fiús, férfias megfelelője, egy ilyen motovlog csatorna, van jelen pillanatban 62.080 feliratkozom kb. De volt egy időszak, amikor rengetegen jöttetek. Utána alább hagyott, másmilyen tematika volt a csatornán, videók terén. Most, ahogy a jelenlegi dolgok állnak, inkább a motovlogokra szeretném fektetni a hangsúlyt. Ha lesz valami termékbemutató, az már a komolyabb szint, nem a 300 forintos memóriakábel a tárcsafékzárhoz. Próbálom kiválasztani azokat a cégeket, akikkel együtt lehet működni normális keretek között. Nyilván nyitott vagyok a régiekre, az újakra, teljesen mindegy, de úgy, hogy ti ennek ne igyátok meg a levét. Szeretném azt, hogy a mondjuk 75%-ban ez a fajta motovlog legyen a csatornán, mert én is, akiket régen néztem, és lehet most majd nekiállok megint motovlogokat nézni, hogy én is elkezdtem újra őket csinálni. Akiket én néztem, náluk is a dumálós részét szeretem a külföldiek közül, ugye. És akkor legyen egy kis százalék, ahol valami szponzorát, vagy bemutató, bármi termék, stb. Videó lesz, vagy legyen. Nem tudom már, mi volt a mondatomnak az eleje pontosan. Mindjárt valóit megállok, csinálok egy piktúrát a motorról,
aztán jól kiteszem nektek az Instagramra, hogy I'm back bitches. Jó, és ha már itt tartunk, ugye azért nem lett eladva a 125-ös motor, és erről is meséltem már nem tudom hányszor videókban, azért nem lett eladva a 125-ös motor, mert úgy döntöttem, hogy elkezdek videózni. Mert nagyon közel voltam ahhoz, voltunk ahhoz, hogy el lesz adva a kis gépezet. És most egyébként valami nagyon hasonló van ezzel az újra elkezdek motovlogolni, és majdnem eladtam a motort hónapokkal ezelőtt dologgal. Mindenképpen az, hogy most megvan a motor, nyilván ez egy lehetőség arra, hogy újra el tudok kezdeni motovlogolni, mert hogyha eladtam volna tavasszal a motort, akkor ez teljes egészében kuka lenne ez a terv részemről. És az, hogy most elkezdem ezt újra csinálni, az meg lehetőségeket fog megnyitni előttem a következő motor felé, ami nem tudom mikor lesz, ennek is akarok szentelni majd egy külön mozgó képet itt a YouTube-on. Én örülök egyébként, hogy elkezdtem ezt csinálni. Szerintem nem tartanék ott jelenleg az életemben, ahol most. Hogyha nincs ez a csatorna, nincs a másik csatornám. Úgyhogy ezek jól jöttek. Sokat fejlődtem, akár a beszéd, az emberekhez való viszony. Régen nagyon utáltam beszélni, utáltam emberek előtt beszélni. Emberek előtt még mindig utálok, sok ember előtt. Viszont a beszédkészségem az úgy érzem, hogy fejlődött azáltal, hogy itt ülök a motoron és egy órája dumálok. És dumálok közvetve 60x ezer embernek, mert ugye nem élőben csinálom a videót. És teljesen más már úgy beszélni most, hogy ennyi követőm van. Mint mondjuk az elején, amikor volt 100 feliratkozom. És hogyha ti elkezdtek videózni, és nem tudom, hogy ennek szenteljek a későbbiekben egy külön videót, most így elmondom, hogy valami szebb környéket akarok ennek a fotónak. Csak itt álltam mögött jön a nap, úgyhogy ez nem jó. Szóval ezt most elmondom, hogy ha szeretnétek bármit csinálni az interneten és felépíteni rá, akár csak legyen hobbi. Így csinálok a képet, az jó. Legyen hobbi, de felépítesz egy bizniszt. Teljesen mindegy. És éreztek magatokba annyit, hogy ezt meglépnétek, akkor én bátran bárkinek ezt ajánlom. Rengeteg munka van ezzel. Kövessetek be Instagramon, Facebookon, link a leírásban, rögzített kommentben. Szóval, nehogy azt higgyétek, hogy ez az egész az annyi, hogy hopp, felül a motorra, motorozik egy órát, dumál, megvágja a videót, felrakja, kész van. Nagyon sok a munka egy ilyen csatornával, nagyon sok a munka a másik csatornámmal, és nehéz ezt csinálni főállás, meg az életed mellett. Volt egy roller bemutatóm nyáron, az volt az első videóm 8 hónap után, és ugye szakadó esőbe csináltam, akkor volt rá egyedül időm, és elkezdett esni az eső. És viccesen ugye nyilvánkoltam, hogy jaj, esik az eső, meg miért kell ilyen időben videóznom, és valaki odaírt a kommentben nagyon kedvesen, hogy nyilván megéri neked ezt csinálni, mert amúgy nem csinálnád, ha meg ekkora probléma, akkor hagyd abba, vagy valami ilyet írt. Persze, hogy megéri, nyilván megéri csinálni, de ahhoz több évnyi munka kell, és nyilván, hogyha már itt van egy ilyen közösségem, és Luke Moc haverom mondta is,
jobb felül találtok hozzá kártyát, iratkozzatok fel, majd lesz vele motovlog, reméljük, ha végre megcsinálja a CBR-t, és azt is le tudom tesztelni. Mondta, hogy miért hagynám ott ezt a közösséget így magára, hogyha már felépítettem, és teljesen igaza van ezzel kapcsolatban. Úgyhogy nem hagyunk titeket magatokra, és én, meg ő, hogyha lesz végre dual vlogunk. És srácok, ez lett volna egy ilyen, hát egy ilyen 5 éves, 6 éves summary a YouTube létemből, meg hogy eddig mik történtek. És szeretném egyébként azt, hát motort nem hiszem, hogy fogok tesztelni, arra aztán végképp nincs időm, hogy köszi, ez az, ide az arcomba, toljad az ablakmosót, te vadparaszt. Srácok, ezt sose csináljátok, könyörgök. Ha megy mögöttetek egy motoros, ne túrjátok már bele az arcába azt a retkes ablakmosót, mert büdös, kurvára alkoholszaga van, meg összefröcsköltök vele. Ez a legokádékabb dolog a világon. Szóval, motort nem fog tesztelni, arra már tényleg végképp nincsen időm. Az teljesen out of the question, az biztos. De próbálok minél érdekesebb contentet előállítani, és olyan dolgokról beszélni, ami érdekel titeket, reményeim szerint, és amit már terveztem, például túl basszus tényleg tavaly év elején, vagy tavaly előtt év végén, már azt se tudom, hogy ezek mikor voltak, így a 2020 az annyira kiesett itt a korona miatt, hogy az förtelem. Szóval vettem egy Zoom H2N, H1-en volt, azt eladtam. Most nagyon, nagyon gondolkodok, azt hiszem H2N, ami Royal Jordan ilyennek van. És akartam csinálni csak ilyen motorozós videót, hogy GoPro, azt Zoomot berakom a zsebembe, és kurva jó, meg nagy hangja van a motornak, hogy ezt nagyon faszán lehetne térhangzásba hallani. Hát ez odáig jutott, hogy azóta se próbáltam ki ezt így. Jelenleg a Zoom-mal veszem fel ugyan a hangot, és azzal a GoPro-val videózok, de még ND filtert is vettem a GoPro-hoz. Néztem sávnak róla a videót. Úgyhogy én próbálok nagyon sok mindent kitalálni, érdekességet, és meglátjuk ezt, mennyire tudom összeegyeztetni az egyéb dolgaimmal, de mindenképpen jelen szeretnék itt lenni. Pont tegnap este, azért tűn nyaralásom, még lefekvés előtt elkezdtem Pages-be összeírni videóötleteket telefonon, és hát annyit összeírtam hirtelen és teljesen jók, ami idénre elég. Konkrétan december végéig tudnék videót csinálni. Majd a téli contentről is fogok egy videóban beszélni, annyit előjáróban, hogy az már egy olyan másfél éve áll, hogy 15 fok alatt nem fogok elmenni motorozni. Az biztos. Nem véletlenül hirdettem meg a téli kesztyümet, a téli nadrágomat. Amíg még 15 fok felett vagyunk, addig egy jéger alsóval meg a motoros farmerrel el vagyok, meg ezekkel a kesztyükkel. Alatta meg már nem akarok motorozni, mert nem egyszer volt, hogy a videó kedvéért -1, -2 fokban motorozni voltam. Egy az, hogy majd megfagytam, kettő, jéghideg az aszfalt, nem tapad a gumi, nagyon veszélyes, úgyhogy én azt már hanyagolom, az ízületén meg aztán főleg nem jó, és nem akarom azt, hogy 40 évesen fájjon a térdem, meg a könyököm, meg a csuklom, mert 20 évesen azt hittem, hogy enyém a világ, és én majd télen motorozok, mert kell a content a feliratkozóknak. Úgyhogy ezt el lehet felejteni. Nem így mondom nektek, hogy basszátok meg, nem lesz videó télen, mert kurvák vagytok mind, hanem én magam részéről, nekem ezt nem szabad csinálnom. Videó majd lesz, ahogy lesz, valószínűleg ősz végéig, aztán majd talán egy-két dolgot itt télen dugiba csinálunk. A motorozás mellett szeretnék majd szépen lassan elvétve egy-két autós dolgot, így hogy megvan az új kocsi, majd azt is be akarom mutatni. Szerintem ez a videó még bőven azelőtt fog kijönni, hogy bemutatnám a Verdát. Úgyhogy ez az autó, motor, valamilyen szinten ilyen tech, ez így meg fog maradni szerintem. Ahogy a Civicről is voltak kamerabemutatók, hogy próbálom így összevarázsolni nektek a contentet. Na, eljutottam odáig, hogy csináltam 4 videót, kiszáradt a szám, szerintem nagyjából 1 órája motorozok.
úgyhogy szarásig lesz reklámmal minden egy videó, mert megvan a 8 perc, ezért is utálhat mindenki. De most hazamegyek, még a táskámból se pakoltam ki teljesen, ami még horvát cuccok benne vannak, de ezt most feldobom az SSD-re, elővesszük a MacBookot, aztán a visszatérős videót, azt nagyon faszán megvágom, és fel is szeretném még tenni ma, hogy mindenki lássa, hogy visszatértünk. Ezzel a 4 videóval, amit most sikeresen felvettem, el leszek egy hónapig, tudom őket nyugiba vágni, minden héten egyet, óvatosan, és szépen sorban jöhet a többi. És srácok, ha még nem tettétek volna, iratkozzatok fel, motoros videókat készítek, meg itt mesélek nektek mindenféle dologról motorozás közben. Leírásban találtok Facebook, Instagram linkeket. Ne felejtsetek el bekövetni, belájkolni, amit tudtok, azt csináljátok meg. Írjátok le véleményeteket kommentben, hogy tetszett ez az elmúlt 6 év, mióta vagytok itt velem, ki van itt a kezdetek óta, aki mondjuk akkor volt 14, most már 22 éves, úgyhogy együtt nőttünk fel, valamilyen szinten talán így is mondhatom. Ja, úgyhogy szerintem be is fejezzük itt a templom tömében, én HH voltam, sziasztok!